halányos Frodót most bemutatom nektek. A lábán sajnos kicsit elkanászottak a retkek. Spagetti tangába feszítő a vizen, orgia partin ő túl van már vagy tizen. Ő nem álltott a sorban, mikor a szépséget osztották, és az eszétől is kicsit talán megfosztották. Ő a középkori Justin Bieber, ezt mindenki tudja. Ő bizony a réten a titokban a kecskéket dugja. Büntetni lehet az arcával neki. Ha ezt hallaná, biztos, hogy sértésnek veszi. Hombár léptekkel meg is indul lazán. Egy hatalmas fekély jégtelenkedik a szán. Viszket is ég is, vakarja is nagyon. Még lágy pofozgatással is próbál segíteni a bajon. Megindul a réten, házat kell találni, és az se lenne baj, ha lenne mit zabálni. Ránk sötétedett, Frodó szomorú is nagyon, fasztak sincs kedve bóklászni itt vakon. Csillagos ég alatt fog telni az első este, reggelre kopogósra fagy a szutykos teste. Talált egy kakast, ez lesz most a kaja, fatestápolóval igazítja, nem lett jó a haja. A kakas eldől, mint a rohatnád, elhever nagyba. De Frodó berágott, így az ütés nem hagyja abba. Megvolt a vacsora, itt az ideje szugyálni. Frodó mondja előtte, elvegyek a sustyásba kulázni. Felkelt már a nap, Frodó suhad is a réten. Gondolja magába, az, hogy kéne még a héten. Nem bír a vérével, reszelne ő mindig. A távolban messze egy paripa fingik. Szutykos léptekkel halad ő a mezőn előre. Ostoba tekintete felkandikál a háztetőre. Micsoda putri, gondolja, ilyen kéne nekem. Már réges-régen egy ilyen leszakadt putriba lenne a helyem. A családi átok sújtja szegény Frodó fejét, nem találja a nagyvilágban a helyét. Olyan csúnya Frodó, szegény pára, ha fűbe fekszik, a legyek is azt hiszik szar, ezért repülnek rája. Reménykedve érkezett Frodó erre a földre, hogy hát, ha rátalál egy vak nőre. Vak kéne, hogy legyen, hisz Frodó igen rusnya, ezért kéne neki egy látás gyenge lovnya. Septébe fut is, a vár felé indul, kemény ez a Frodó, mint egy berágott pitbull. A bőrkeményed és a sarkád olyan, mint a smirgli, kedvenc étele a sümbálóból készült virsli. A csípője olyan, mint egy öt talicskás beton keverő, a fa alatt ott fénylik egy kényelmes heverő. Gondolkodik Frodó, megpihenni kéne, de a kufircolási vágytól pezseg már a vére. A hónalját szellőzteti, mert már bizony szagos, ott van egy hatalmas fa, így de nagyon magos. A földet nézi, hát ha talál egy félig elszívott dekket, á, nincs itt semmi, francba ezt a pehet. Szalad ő égen földön által, amíg csak bírja, gusztustalan gondolatait egy kis füzetbe írja. Van ott minden, jobb, ha nem tudjátok, vagy ha igen, a fejeteket homokba dugjátok. Hazaértünk, srácok, itt van már a kégli, kicsit lelakott és elég szarul néz ki. De se baj, Frodónak bizony ez tetszik, és a fanszőrzetéből egy darabot lemetszik. Megpihent a lelkem, szalad is már tovább. Kemény vagy te, Frodó, jól bírja a bokád. Lelkesen keresi az asszonyt megint. Ekkor fingik egyet, majd arcunk felé legyint. Szégyeld magad, Frodó, te gusztustalan jószág, hogy reggelre törjön el az összes bordád. Így beszól Frodó a csávónak lazán, letekint majd nézi, egy dárna van a faszán. Ekkor már jön a csukjás, henteli is keményen, csodálkozva nézi, még a kard se fog ezen a legényen. Frodó olyan csúnya, a kard se áll bele, mint egy nyílt törés, olyan szép a feje. Mégis e történet szomorú véget ér, mert Frodó itt ma bizony senkivel nem kefél. Szegény Frodó örök álomba szenderül, s mint tehénszar a réten, örökre elterül. Ha nem hiszed, járj utána!